Részt akartam venni egy kés születésénél, és megtörtént. Részt vettem. Sőt, nem csak, hogy báváskodtam, de egészen aktív résztvevője lettem ennek az egész folyamatnak, és kurva jó volt. Az egész alkotási folyamatot filmre vettem, és nem is mutatom be teljes részletességében, de remélem, hogy majd az íve látszani fog, és látszik az, hogy készült az első lemez megfogásától és megtisztításától kezdve egészen addig, ameddig a tényleg tökéletesre csiszolt, élezett, polírozott kést a kezembe veszem, és azt mondom, hogy wow, megőrülök, annyira szép, és ez az elejétől a végéig kézzel készült. Kézzel, kalapáccsal, csiszológépekkel, de javarészt gépi erő nélkül, tényleg csak a lehető legszükségesebb és legfontosabb részeiben használva a gépeket, de egyébként pedig az ember küzdött benne az acéllal, a fával és a szaruval, és nyert. Vagyis hát nem tudom, hogy nyert, nem is feltétlenül ez a lényeg, hogy ki nyert ebben a történetben, de ebből a küzdelemből megszületett valami, és ez a valami már az enyém, az én késem, és innentől kezdve javarészt őt fogom használni a videókban, és nagyon remélem, hogy megmutathatom nektek majd akár élőben is. Úgyhogy gyertek velem ezen az úton, megmutatom, hogy hogyan születik egy kés. Nem véletlenül kerültünk ide. Minden ember bizonyos képességekkel került ide a Földre. Amikor a képességek és a cél találkozik, ott történik egy robbanás. Azaz, amikor megtalálod azt, hogy mire vagy képes, hogy neked mi az, amit csinálnod kell, mi az, amiben jó vagy, az egy teljesen más jellegű történet, mint amikor bármi más csinálsz. Szóval akkor Somogy megye, Bárdudvarnok, egy icipici kis település, és így születik a csoda. Úgyhogy amiről az előbb beszéltem, az itt most meg fog valósulni, megmutatom, hogy készül nekem szánt tökéletes damaszkolt penge, amit ráadásul kicsi részben én is kovácsolok, úgyhogy gyertek, nézzetek körül. Amikor elkezdtem, akkor olyan fejlődést tapasztaltam, ami gyanús volt. Gyanús volt, hogy nekem valami ilyesmit kell csinálnom. Bemész a boltba, vagy megrendeled a neten, megérkezik, megveszed, birtokba veszed a tiéd, de hogy ennyi és nem több a kötődésed hozzá. Mindig tudtam, hogy valamit alkotni kell, asztalos szakmával próbálkoztam meg érettségi után, és még mindig szeretem, nagyon szeretem azt is, de mikor úgy hozta az élet, hogy volt egy kis plusz kapacitásom és motivációm, akkor nekiálltam ennek. Minden érdekel, ami kötődik a gasztronómiához, meg nem csak ahhoz, tehát gyakorlatilag minden érdekel. Kutattam, kerestem, és találtam egy embert a messzi Somogyban, akkor még Visnyeszéplakon, aki késeket csinál, meg baltákat is néha, de leginkább késeket, konyhakéseket. Ez nem egy reklámtörténet, hanem ez egy szerelem története, ami arról szól, hogy megláttam egy ember munkáját, és azt mondtam, hogy nekem ez kell. Egy ilyen iszonyatos birtoklási vágy öntött el, és azt mondtam, hogy nem tudok addig nyugodni, amíg ebből a késből, hogy ettől az embertől származó késből nekem nem lesz egy darab, nem fogok birtokolni egyet. Ez már régebbre nyúlik vissza, szóval már egészen kiskoromban is kalapálgattam ki csavarokat a tábortűzben, egy darab sinen, és hát onnan tudtam, hogy ezt kell csinálnom, hogy nem volt fáradtság, és nem volt akadály. És nem sajnáltam rá se időt, se energiát arra, hogy ezt csináljam, és nem számított, hogy ezt most eladom, hogy ebből megélek, hogy bárkit érdekel-e, és csak csináltam. És nyáron a 30 fokban, a tűző nap alatt, és télen átfagyott kezekkel, ott csiszoltam a késeket a fűtetlen műhelyben, és én azt gondolom, hogy elég gyorsan fejlődtem. Nagyjából fél év után már egy majdnem sikerült kés lett, ami az első damaszkon volt. Hogy készül? Hogy néz ki egy damaszkolt penge születése? És én arra gondoltam, hangzatos szlogenekkel indultam ennek az egész történetnek neki, hogy elmegyek, és majd megnézem, hogy tűzből megszületik az én sárkányom, az én késem. Aztán érdekes változáson mentem keresztül. Ugyanis ott voltam a születésnél, és láttam, hogy a tűzből megszületik a penge, de nem ez volt a lényeg benne, vagy nem csak ez volt a lényeg benne, hanem az, hogy tűzből, vérből, verítékből, fáradtságból, iszonyatos akarásból, konokságból megszületett valami, nagyon egyszerű anyagokból, acélból, fából, szaruból,
és lett valami egészen más minőség, lesz egy gyönyörűség, lesz belőle ő, ez például egy bakkecske szarú része. Damaszkések, amiket többnyire csinálni szoktam, annak ugye a lényege az, hogy ez több különböző ötvözetből készül. Ugye ezek a minták, a rétegek, amik benne vannak, az egyik az egy szénacél, a másik pedig egy nikkel tartalmú szénacél. Nem rozsdamentes, a nikkel a saválóságot biztosítja, ami rozsdamentes, az krómot tartalmaz. Hő hatására kovács tűzben vagy kohóban hegednek össze a fémek. Ehhez fémtiszta felület kell, védeni kell az oxidációtól, nagy hő, nagy nyomás. Nagyjából 1300-1350 Celsius fokon hegednek össze az acélok. Amikor egymásra vannak rakva lemezek, ezek össze vannak kovácsolva, kinyújtva, hajtva, egymásra pakolva, amíg bizonyos rétegszám nincs elérve. Ez most 150 körül, 156 talán, megkiszámolom. Amiről még nem beszéltem, az, hogy nagyon érdekes dolog történt ezzel az egésszel összefüggésben. Már jó régen lebeszéltük ezt a találkozót, meg ezt az egész forgatást, meg ezt az egész késes történetet. Aztán a forgatást megelőző egy héten belül történt egy, mondjuk úgy, hogy érdekes dolog. Egy amerikai youtuber, több mint 3 millió követővel megcsinálta ugyanezt a videót. Nem pontosan ugyanezt, de valami nagyon hasonlót. Ő is elment, és csináltak neki egy személyre szabott, saját, damaszkolt kést, ami tényleg fantasztikus volt, 67 réteg. És akkor azt gondoltam, hogy viccelsz, igazi kovács munka, viszont ő nem 67 réteg, hanem 156. Akár hiszed, akár nem, van száliránya az acélnak. Apró kis lemezkékből áll az acél, amik egy bizonyos irányba néznek. Ami a kohóból kijön, ott van egy hengerelési irány. És az acélnak a széle és a közepe, az a két oldala és a közepe, az nem ugyanaz a szövetszerkezet. Sűrűbben vannak a szélén, ez különösen igaz a hideg elhengerelt acélokra. És ahogy kicsiszolom a kést, kivágom a formáját, ott megtörik ez a szálirány. Nyilván nem olyan határozott, mint a fánál, de ott is van. És ahogy tömörítve van, ahogy hajtva vannak a rétegek, egyre finomabbak lesznek ezek a szemcsék. És ami nagyon fontos, és nekem marha különleges ebben a történetben, és talán mindennél fontosabb, az, hogy nagyon sok videót néztem meg ebben a témában, és tényleg, főleg amerikai videóknál az is látszik, hogy azt is kézművesnek nevezik, és azt is handmade-nek nevezik, amit gyakorlatilag picike gyárak csinálnak. Tehát, hogy CNC, köszörűgépek, CNC, marógépek, vágógépek dolgoznak végig, és az egész folyamatban talán csak a legvégén jelenik meg egy icipicit az ember, ott kint az is handmade, és nyilvánvalóan azt is handmade-nek nevezik, akár még itt Magyarországon is, amikor megvett táblalemezekből, damaszkolt lemezekből vágják ki stencil vagy sablon alapján a késformát, és csinálják meg gyönyörűen, és csiszolják, és markolatozzák, és minden. Ez nem az. Ez valami egészen más. A damaszkések azok több különböző ötvözetből, általában egy szénacél és egy nikkel tartalmú acél, és ahogy ezek a rétegek egymásra vannak hajtogatva többször, úgy bizonyos rétegszám fölött, ugye a kalapács hatására lesz ilyen hullámos és fodros. A késnek a formája az szabad alakítással, kalapáccsal ülőn történik.
Egy jó szénacél, egy jó hőkezeléssel olyan mechanikai tulajdonságai lesz az acélnak, hogy hónapokig bőven elég egy teljesen lekopott fenőacélon megdolgozni az élét. És nem kell se köszörűshöz vinni, se semmi, nem kell fél óráig 10 000 forintos japán fenőacélokon húzogatni, néhány húzás, és hónapokig, csak néhány húzás. Csiszolás után savba van mártva, ami megmarja a szénacélt, a nikkeles acélt pedig békén hagyja, és ettől fog előjönni a minta. Késfelépítés szempontjából általában ilyen tüskés késeket csinálok, ami annyi, hogy a markolat ki van fúrva, a penge végén van egy tüske, ami bele van ragasztva a markolatba. Kovácsolás után le van nagyolva a penge, és utána van néhány normalizálás, feszültségmentesítés, egy hevítés, egy lassú lehűtés, és utána jön az edzés, ami az acélnak a keménységét adja. Edzés után az acél még nagyon rideg és kemény, ezután jön a megeresztés. Általánosságban én ilyen 230-40 Celsius fokon eresztem meg a késeket, ez adja meg a késnek a szívósságát. Ettől lesz a kés szívós és könnyen élezhető. A gépi csiszolás után, ami nagyjából egy 100-as szemcsefinomság fölött, egészen 2000-es szemcsefinomságig kézzel csiszolom, az órákat vesz igénybe, majd látni fogod. És utána jön a savazás, ragasztás, markolat részeket szép sorban felrendezni a tüskére. Ragasztás után a markolat csiszolása, a markolat bizonyos részeinek a polírozása, élezés és használat. Ja, meg hát a legfontosabb, a pengének a letesztelése, azt megeresztés után megnézzük, hogy el akar-e törni. Mert ha itt nem törik el, akkor állat se fog. Na most többféle iskola van arra, hogy lehet egy kést elkészíteni. Úgy is meg lehet csinálni, hogy kimegyek az erdőbe, összeszedem a vasrögöket, és csinálok egy nagy kürtőt, és kiégetem belőle az acélt, és hónapokig hajtogatom, hogy az tiszta legyen, de több mint valószínű, hogy az úgy nem lesz jó. Ilyen szinten nem érdemes, persze vannak, akik így csinálják, és ez tök jó, de nem gondolom, hogy megérné. Inkább feladok egy kicsit a tradícióból, és egy jó kést csinálok, de a másik végletbe se szeretnék elmenni, hogy előre megveszem a damaszk anyagot, vagy csak kiszedem egy táblalemezből. Nem a tudást akarom megőrizni, nem azt a tudást, amit több ezer éven át halmoztak kovácsmesterek. Nem csak az a tudása fontos, hogy ők mit csináltak, meg hogyan csinálták, hanem hogy miért csinálták. Hát ugye Kassai Lajos mondta, hogy nem az ősöket kell követni, hanem amit az ősök követtek. Nem akarok álszent lenni. Én is ott a egesztő, ott a sarokcsiszoló, a szalagcsiszoló, elektromos motor fújja a levegőt a kohóba, és neoncső van a műhely plafonján, de az, hogy minden kés egyesével születik meg ott a tűzben, teljesen
egyedi szövetszerkezettel és damaszk mintával, az teljesen más, mint mikor CNC köszörűgépek készítik a késeket egy gyárban.